Most együtt vannak. Radics-Zsézsi kapcsolatát komolyan vádolták. Ringier. A Zsézsi Radics egy boldog lány büszke anyja, aki viszont fogakkal és körmökkel védi magánéletét. Valójában nem osztja meg rövidebb fényképeit vagy nyarát a családjáról, oly sok ember gondolta a legrosszabbnak. Mi a helyzet a Radics-Zsézsi kapcsolatával? Bos észrevette, hogy az énekes nemrégiben elindított egy kérdés és válaszjátékot az Instagram oldalán. Zsézsi Radics egy kicsit jobban nyitott a követői előtt, de kérdéseket is kapott a kapcsolatával kapcsolatban. Volt egy rajongója, aki nagyon kellemetlen kérdést tett fel az énekesnek. Folytatja a lány apjával. Mondta a kérdés. Az adófizető azonban hozzátette, hogy nem a Zsézsi Radics, tékérte Melisnek, hanem egyszerűen azért, mert nem látta őt a közösségi hálózatok kiadványaiban. A rotikák Zsézsi tiszta vizet öntött az üvegbe. De az énekes mosolyogva válaszolt, őszintén szólva a kapcsolatáról. Az utóbbi időben annyira sokszor kapom meg ezt a kérdést, és ha nem tesz közzé partnerével, akkor manapság nem létezik. Zsézsi Radics kezdődött. Valójában alig tesz közzé partnerével, és még a kislány arcát is lefedi. Nos, igen, igen. Az énekes válaszolt az eredeti kérdésre. Még mindig van fia az apjával, és a kapcsolata valóban harmonikus. Az esküvő is beszélt. A Gigit Radics, Téa rajongók imádják, és boldogságát mindennél jobban tekintik. Sok ember azt is szeretné tudni, mikor érkezik a lány, amikor a lány esküvő lesz. De az énekes csak azt mondta. Nagyon köszönöm, de nem tervezzük. Hogyan lehet csökkenteni a gázfogyasztást és a gázszámlát? Hogyan lehet távol tartani a darazsakat? Hozott egy olyan módszert, amely hasonló a pofonhoz. Vége. Az ízesített szívek elbúcsúznak Antony Erős, től. UPS, ez egy kicsit kellemetlen. Meglepő, de ez történt László Istenes el. Michael Schumacher feleségének valódi szépsége volt, 9 évvel a baleset után úgy néz ki, mint Sorrina, aki harcol a fájdalmas vádakkal. A könnyek az áramokban voltak, a menyasszony meglepődött, amikor a pap ezt a fiatal pár előtt tette, ahelyett, hogy beszélt volna.